Szevasztok! Te boldog ember, aki nem vagy öreg, süket és vaksi, sem, és talán még azt sem tudod, hogy is néz ki egy hallókészülék. Csak képzelj el engem, amikor reggel 5:30 után előcsoszogok a fürdőszobából, és kezdem magamra rakni az ilyen műalkatrészeimet, mint a szemüveg, meg a hallókészülék, és az ketté esik a kezemben. Hát ettől elmegy a kedved. A fogaid már a szádban vannak, mert azokat a fürdőszobában tartod éjszakánként. Külön alszotok, mint szokták mondani a vicces emberek. Hát most egy darabig komolyan süket leszek, mormogom keserűen, de aztán megvigasztalom magam azzal, hogy az elkövetkezendő pár napban nincs beütemezve semmi olyasmi sem, hogy társalogni kéne valakivel. Hála Istennek! A jövő hét kedden lesz nyitva legközelebb a Miracle rendelője. Remélem, hogy ők ott helyben képesek lesznek megreparálni. Most miközben itt írdogálok, az jut eszembe, hogy igazából nekem nem lehet okom semmi panaszra sem. Ha pár száz évvel korábban élek, egy ilyen baleset meg sem történhetett volna velem. Egyrészt azért, mert akkoriban még nem voltak hallókészülékek, ha csak azok a töltsérek nem, amit a fülükhez tartottak azokban a régi kosztümös filmekben az idős és süket arisztokraták. Ha nem felejtem el, majd ha befejeztem az írást, csinálok egy papírtöltsért, hogy kipróbáljam, mennyit segített az a megoldás az akkori népeken. Nem csak ezért nem történhetett volna meg ilyen baleset velem, hanem azért sem, mert valószínű, hogy nem éltem volna meg ezt a kort. Sopánkodok itt, és közben a szemem ide-oda jár a monitoromon, aminek a bal oldalán írok, a jobbon meg ott van az eddigi monológiaim angol fordítása. Szinte a kezdetektől ott motoszkált bennem a vágy, hogy amiket itt mesélgetek délutánonként neked, az legyen elérhető angolul is, hogy az a nagyon néhány ember, akit érdekelne, hogy mit is csinálok itt, majd minden nap megtudhassa. Pont tegnap említettem az unokáimat is példának okáért, bár egészen biztos vagyok benne, hogy nagyon hamar inkább a Minecraft valamelyik részét néznék a YouTube-on, mint engem, és igazuk is van. De talán a volt kollégák. Egyszer sok-sok évvel ezelőtt egy nagy eső után, ami majdnem árvizet okozott itt, sok utca víz alatt állt pár napig. Kommentáltam az eseményt a Facebookon, és raktam fel fotókat is, hogy bizonyítsam azt, amit állítok. Valaki, egy volt szomszédom kíváncsi lett arra, hogy miről is beszélek. Az ő kedvéért, hogy imponáljak neki, leírtam angolul is, és felposztoltam. A kollégáim, akik olvasták, ezután heteken át könnyesre röhögve magukat idézgettek ebből a beszámolóból, egymásnak és nekem is. Ekkoriban kezdtem megérteni, hogy nem sok esélyem van arra, hogy Joseph Conradot utolérjem. Ez az író lengyelnek született, és a kritika azt mondja róla, hogy egyetlen született angol sem tudott olyan szépen írni angolul, mint ő. Ebbe bele tudok nyugodni, mert egyszerű ember vagyok, akinek nincsenek egetrengető ambíciói. Nekem elég lenne az is, ha azok a volt kollégák beleolvasnának a dolgaimba, megrándítanák a vállukat, és csak annyit mondanának. Ja, ez tényleg így volt valahogy. Amikor például Krisz bakancsába belefolyt az olvadt vas. A lábujjai leolvadtak, mire sikerült megszabadítani az őrjöngő sikoltozó embert a masszív erős bőrlábbelitől. Voltak mások is hasonló balesetben, csak a lábbeli típusa változott. Éveknek kellett eltelni, mire kötelezővé vált használni olyan védőfelszereléseket, amik valóban megvédték az embereket.
Danny Hodges jut eszembe, amikor első alkalommal láttam. Magas, inas, vékony fazon, akkoriban még fekete hajjal. Az első napjaim egyike volt a cégnél, és talán ekkor mentem le először az ebédlőbe. Az ebédlő egy hosszú, keskeny helyiség volt, egyik végén egy ajtó az utcára nyílt, a másik végén egy másik ajtó, ami egy folyosóra, és ezzel az ajtóval volt szemben a karbantartó műhely ajtaja. Mind a két ajtó állandóan nyitva volt, így aztán egyik helyiségből szabadon átlátottál a másikba. Az ebédlő egyik hosszanti falánál kávéautomata és két másik nagy böhömautomata állt, egyikük üdítőket, másik pedig csokoládékat és egyéb édes dolgokat árult. Ezzel szemben a másik falnál egy hosszú asztal, és a két oldalán erre szerelve két hosszú pad a fal mellett. A fal melletti padon ült Danny, aki amikor beléptem, ellenségesen nézett rám a fekete szemeivel. Nem volt oka rá, sohasem találkoztunk korábban. Én az asztal másik oldalán lévő padra ültem, majdnem vele szembe. Danny hol engem nézett, hol pedig valamit az asztal alatt, aztán egy hirtelen mozdulattal lehajolt az asztal alá, és egy nagy bogarat kapott fel onnan. Úgy nézett ki, mint egy sváb bogár. A bal kezének ujjai között tartva felemelte, nézegette egy kicsit, aztán a jobb kezével letépte a fejét, amit ledobott, a bogár testét pedig bekapta. Kicsit megrázta, miközben mosolygott rám, aztán lenyelte. Majdnem elhánytam magam. Az evéstől természetesen azonnal elment a kedvem. Felálltam és kijöttem onnan az utcára. Danny gonosz vigyorral nézett utánam. Annak ellenére, hogy csak egy perccel korábban a szemem előtt történt ez a dolog, nem akartam elhinni, hogy létezik ilyesmi. Hosszú ideig nagy ívben kerültem a fazont, aztán majdnem a legjobb cimborám lett, és legjobban vele szerettem dolgozni, mikor karbantartó lettem. Feltétlen bizalma volt bennem. Egy pillanatnyi habozás nélkül csinálta, amit kértem tőle. Nem félt semmitől sem. Amikor már képesek voltunk megérteni egymást, hogy beszélgessünk, mesélt magáról. Elmondta, hogy fegyveres bankrablásért ült 12 évet, és ott a börtönben tanulta ezt a bogaras trükköt. A börtönök tele vannak nagyon veszélyes emberekkel, akik között nehéz megmaradni úgy, hogy ne legyél valamelyik nagy barom babája vagy csicskása. A legtöbben verekszenek, és ha elég jók, akkor, ha nem ölik meg őket, megúszhatják ezt a sorsot. Ő próbálta ezt először, amikor ez nem jött be, őrültnek tetette magát. Ez a bogárevés nagyszerűen dolgozott. Gusztustalan és rossz az ízük, de azután, hogy elkezdte, a többiek elkerülték. Végig tudta csinálni a 12 évet, és utána itt az öntődénél is gyakorolta a trükköt, és rögtön az elején elterjedt róla az, hogy a Danny bolond, akitől talán bármi kitelik, senki nem kekeckedik vele, még a főnökök sem, mert a munkáját elvégzi jobban, mint a többség. Nekem is mutatta ezt az arcát, mert sejtelme nem volt arról, hogy ki vagyok, és nálam is bevált. Danny heroint használt, csak ritkán, mert ez nagyon drága, és mert ha hozzájutott is, gyakran az apjának adta, aki Alzheimer betegségben szenvedett, ami állítólag nagy fájdalmakkal is jár, és ezen a heroin segített. Azokban az években talán én voltam az egyetlen ember a cégnél, aki nem használt semmit sem. A legtöbben valami bogyót szedtek, aminek speed volt a neve. Ez elvette az ember fáradtságérzetét, emiatt állítólag használták a fegyveres erőknél is, Darrow szerint. Mert ha bevettél egy adagot, akkor mentél még órákkal azután is, hogy a bogyó nélkül összeestél volna. A móderek munkája nagyon nehéz volt.
8 órán át verték a homokot, miközben tucatszor kellett felemelniük, hogy átfordítsák a homokformát, mielőtt készen lettek eggyel. Ezek méretétől függően lett megkövetelve tőlük a minimális darabszám. Erre a munkára én sosem lettem volna képes. Gianni, az ukrán származású móder szerint senki nem tudná csinálni a drogok nélkül. A draghasználat és az alkoholfogyasztás munka közben tudott volt az irodákban is, de mert ez volt az ára a termelésnek, senki nem törődött vele. Gianni a marihuanára esküdött, erre váltott át, amikor abba kellett hagynia a speed használatát. Az átállás után egy napon véletlenszerű dragellenőrzésre kellett volna mennie, amit nem vállalt, és ekkor lapátra tették. Ekkoriban már alkalmazásba kerültek azok a törvények, amik ha kimutatták valamilyen szer jelenlétét valakiben, akkor azonnal elküldték. Gianninak volt egy beteg felesége és 4 gyereke. A feleség hamarosan ezután meghalt, és a 4 gyerek nevelése egyedül rámaradt. A sok évi draghasználat következtében beteg lett ő is, pár éven át nem tudott járni. Sejtelmem nincs, hogy élte túl ezeket az éveket, gondolom a 2 nagyobb lány segítségével. A lába, vagyis az egyensúlyozó szervei rendbe jöttek egy idő után, de akkorra már elborult az agya is. Mostanára már eltűnt a szemem elől, nem tudom, mi van vele, éle még egyáltalán. Ennyi. Szevasztok!